A Bölcsődei Dolgozók Demokratikus Szakszervezetének legújabb podcastjában Mester Judit BDDS tiszteletbeli elnökkel fogok beszélgetni egy kicsit a kezdetekről, és hogy honnan, hova jutott el a BDDS. Örülök, hogy elfogadtad a meghívásomat, és hát akkor kezdjük itt. Honnan jött az ötlet, miből született a BDDS? 1989. december 2-án alakult meg a BDDS, 11.600 taggal, akkor még 1103 bölcsőde volt. Tehát ez a létszám, ez már a következő 5 évben a felére csökkent, hiszen abban az időben sorozatosan csukták be a bölcsődéket. Tulajdonképpen azért alakult meg a bölcsődei szakszervezet, hogy megfelelő érdekképviseletet tudjon nyújtani a bölcsődében dolgozóknak és az intézményhálózatnak. Koncz főorvos úr volt a szülőapja ennek a szervezetnek. Ő az egészségügyi dolgozók szakszervezetének volt vezetőségi tagja, és az ő ötlete volt az, hogy miután az egészségügyben egy elhanyagolt terület volt a bölcsőde, ezért jöjjön létre egy szakmaspecifikus szakszervezet. És 89-ben is elindult a rendszerváltozás, és akkor megindult a szakszervezetek átalakulása. Addig ágazati szakszervezetek voltak, 19, és abból alakultak a 6 konfederáció a munkáltatók szerint. A társadalmi-gazdasági környezet változása nagy mértékben befolyásolta valamennyi szakszervezet életét. Az addig monolit elsősorban nemzetgazdasági ágak szerint szerveződő SZODG-ból 6 konfederáció lett, és 19 ágazati szakszervezet atomizálódott. Megalakultak a szakmaspecifikus érdekképviseletek. Az egészségügyben 11 szakszervezet lett önálló, de ma már csak ebből 5 működik. 1990 tavaszán megtörtént a békés rendszerváltozás. Mindenki óriási várakozással tekintett a jövő felé. Első éveket nem lehetett szakszervezetbarátnak tekinteni. Sorra születtek meg az olyan rendeletek, amelyek ellehetetlenítették a szakszervezeteket. Tagdíj megújító procedúrák, vagyonmegosztás, különböző létszámjelentések, üzemi közalkalmazotti tanácsok megválasztása, stb. De nem csak a szakszervezetek esetében volt ez a változás, hanem a szakmák területén is. A bölcsődék addig az egészségügyhöz tartoztak, utána a szociális ellátáshoz, majd utána a gyermekvédelmi ágazathoz. Tehát nekünk mindig ezekhez a koncepciókhoz kellett alakítanunk a célkitűzéseinket. Az volt az elképzelésünk, hogy a dolgozók társadalmi megbecsüléséért és az anyagi elismerésért fogunk küzdeni. November 4-én, mikor megalakult a kongresszus, akkor engem egyhangulag megválasztottak Koncz főorvos úr javaslatára. Az ismerettségünk onnan adódott, hogy én azelőtt már 32 évig bölcsődébe dolgoztam. Elvégeztem a minden ehhez tartozó iskolát, és voltam beosztott gondozónő, üzemi bölcsődevezető, aztán illetve tanácsi bölcsődevezető, majd a 13. kerület egyesített bölcsődevezetője lettem. Tehát gyakorlatilag végigjártam az összes területet. És mint egyesített bölcsődevezető részt vettem mindig az országos rendezvényeken, aktívan bekapcsolódtam a BOMI kutatási munkáiba, tehát kellő ismerettséggel rendelkeztem, és főorvos úr megbízott a szakmai tapasztalatodban. Megbízott bennem, és egyhangulag megválasztottak. Tehát így lettem a BDDS első elnöke. Akkor még főtitkárnak hívták, de tulajdonképpen a 2 év múlva megváltozott.
A BDDS először az MSZOS-hez csatlakozott, majd csak 8 év után léptünk át a SZEV-be. Először nekünk szükségünk volt a MSZOS segítségére, a megyei képviseleteire, mert ugye tapasztalatlanok voltunk. Én csak sima szakszervezeti tag voltam, nem voltam semmilyen választott funkcionárius, tehát nekem mindent meg kellett tanulnom, és ebben sokat segített az MSZOS. De ott ugye elsősorban a versenyszférát képviselték, és ott mindig egy különálló terület volt a költségvetési szféra, és ezért 8 év után kongresszusunk úgy határozott, hogy csatlakozunk a SZED-hez. És a végén ott fejtettük ki tevékenységünket. Amely ugye már a közszféra ágazatát tartalmazza, és kevésbé piaci alapú, mint a... Hát elsősorban a közszférát tartalma, igen. Hát ennyit tudok mondani a megalakulásról. Az én időszakom 18 évre terjedt ki. Ez alatt nekem 17 miniszterrel volt kapcsolatom. Úgyhogy nem volt egy egyszerű feladat. De Koncz-Főorvos úr segítségével meg tudtuk oldani a feladatokat. Az az igazság, hogy elsősorban 92-ben a közalkalmazati törvény megalakulásakor volt az első nagy szakmai sikerünk, amikor sikerült kiharcolni az, hogy a bölcsödékben dolgozók érettségihez kötött munkakörben legyenek. Tehát ez akkor a mai viszonyok között furcsának hallatszik, de tulajdonképpen hát onnan kezdtük. Ma már nagyon sok egyébként a felsőfokú diplomával rendelkező kisgyermeknevelő a szakmában. Mik voltak a kezdeti nehézségek? Hát elsősorban a bölcsödék megszüntetése. Először csak a korszerűtlen bölcsödéket zárták be, majd utána már a jó működőket is, mert az épületre volt szükségük. A másik, hogy a szemlélet olyan volt, hogy a bölcsöde egy szükséges rossz, egy szocialista csökevény, azt mondták, hogy vagy bölcsöde, vagy család. Ugye a mi elméletünk az volt, hogy bölcsöde és család. Hogy a nőknek otthon a helyük. Szóval ezzel a szemlélettel kellett leginkább megbirkóznunk. Sikerült is néhány bölcsödébe megakadályozni az átszervezést, de hát mondom, 5 év alatt a felére csökkent a bölcsödék száma, és hát ezzel a létszám száma is. Hogy sikerült a szakszervezetet láthatóvá tenni egyáltalán, hogy a másik oldalon partnerként tekintsenek rá? Hát a nagyon kemény munkával sikerült ezt elérni. Minden nyilvánossági lehetőséget igénybe vettünk. Rengeteget folytattunk sajtó megjelenést. Aztán voltak tüntetéseink, volt aláírásgyűjtő akció. Minden lehetőséget figyelembe vettünk azzal, hogy népszerűsítsük a bölcsödéket. Mit tartasz a legnagyobb szakmai eredménynek, amit sikerült elérnetek? Mert meséltél az első szakmai eredményről, de vajon az-e a legnagyobb? Hát ugye azt mondtam, hogy 92-ben lett először a közalkalmazott törvénybe az, hogy érettségihez kötött. Ezt Szemkő Judit államtitkár asszonynak köszönhettük, akkor volt a legtermékenyebb az érdekegyeztetés időszaka. Elismertetésre került felsőfokú szakképesítésként a szakgondozónő képzés. Fokozatosan bevezetésre került a 7 órás rövidített munkaidő, a 25%-os gyógypedagógiai pótlék, a szakmai szorzó, először az élelmezésvezetőknek, majd utána a kisegítőkre vonatkozott is, hogy 20%-os pótlékot kaptak. Elismertettük a műszakpótlékot, mert addig délutáni pótlék nem volt a bölcsödékbe. Majd a főiskolás végzetteknek elértük, hogy ebbe sorolják őket, mert addig csak ők is ilyen kiegészítő szakmai szorzót kaptak. Tehát
ezeket tudom mondani, ezek voltak a legnagyobbak. Ma már ezek hihetetlenek. Ma már ez természetes. Mert természetes, igen. Ezek nagyon szép eredmények, de értek esetleg kudarcok is? Így a 18 év alatt? Hát. A szakszervezeti világban ez nem ritka. Tulajdonképpen mindig többet szerettünk volna annál, mint amit elértünk. De az volt az elképzelésünk, hogy mindig megkerestük a legkisebb közös többszöröst a tárgyaló felekkel. Csak legvégső esetben fordultunk a drasztikusabb megnyilvánulásokhoz, de tárgyalási úton azért sikerült nagyjából rendezni a problémákat. Valahol megegyeztünk, vagy előbb, vagy később, de én úgy érzem, hogy becsülete volt a BDDS-nek, és sikerült eredményeket elérni. De nem csak olyanokkal foglalkoztunk, hogy a szakmai elismertetés, hanem például olyan is volt, hogy a költségvetési törvény átolvasása közben vettük észre, hogy a szociálisan rászoruló gyermekek részére ingyenes étkeztetést biztosítanak. De ebből a bölcsődei korosztály ki volt zárva. És akkor feladatunknak éreztük azt is, hogy kiharcoljuk azt, hogy a 3 éven aluli gyerekeket ne érje életkori diszkrimináció, hanem ők is kapják meg a ingyenes étkeztetést. És úgy éreztem, hogy felelősséggel tartozunk nem csak az ellátók, hanem az ellátottak, és ez nagyon sok családnak segített. Tehát ilyeneket is megpróbáltunk csinálni. Hát állandó harc volt a bérekért. Most visszanéztem a dolgokat, ilyen keresetek voltak, hogy 27 000 forint. És ugye akkor, amikor azt sikerült föltornázni 35-re, akkor nagyon nagy eredmény volt. Viszont a kudarc az volt, hogy nem 45-re sikerült. Tehát ilyen esetek voltak, amiket el tudok mondani, hogy meg például harcoltunk, hogy a nők 40-en, ugye akkor még nem volt érvénybe, hogy a bölcsődei dolgozók részesülhessenek korkedvezményes nyugdíjba. Hát azóta ez az egész korkedvezményes nyugdíjállapot megszűnt, de akkor még ez egy fontos célkitűzés volt. Nem sikerült. Ez a megoldás az érdekérvényesítésre, a kompromisszumkészség? Hogy mindig meg kell találni valahol Én szerintem lehet, hogy ez az egyéniségemből adódott, de én igyekeztem mindig jó személyes kapcsolatokat kialakítani. Ebben is segítségem volt Koncfőorvos úr, mert nagyon sok helyre ővel együtt mentünk el. Az ő tekintélye is hozzájárult ahhoz, hogy végül is sikerültek a tárgyalások. Koncfőorvos urat a mai napig tiszteletbeli elnöknek tekinti a BDDS, és akkor a legutóbbi kongresszuson is megemlékeztünk róla, ahol egyébként te is vastapsot kaptál, és ezt mindenképpen szerettem volna tőled megkérdezni, hogy miért tartod még mindig fontosnak, úgy, hogy már azért évek óta visszavonultál és nyugdíjasként élsz, hogy mégis foglalkozza a szakterülettel, mégis foglalkozza a szakszervezettel és a bölcsődei ágazattal. Hát 18 év után vonultam vissza. Az a munkaviszonyom 50 év volt pontosan. Nagyon szerencsésnek éreztem magam, hogy mindig azt csinálhattam, amit szerettem. Ugye 32 évig a kisgyerekekkel foglalkoztam, utána meg a kisgyerekekért foglalkoztam. És úgy éreztem, hogy az 50 év az már nyomot hagyott bennem. És gondoltam, hogy miután egy nagyon jó utódot találtunk, gondoltam, hogy átadom a stafétabotot. A BDDS-t én nagykorúságáig 18 évig vittem, és utána, miután biztos voltam a folytatásba, ezért mondtam le. De utána még 10 évig, nyugdíjazása után még 10 évig dolgoztam a BDDS-ben, mint ügyvivő testületi tag, és hát a mai napig is minden
tevékenységét nagy figyelemmel kísérem, mert a gyerekemnek érzem a BDDS. Nem szűnt meg nekem addan a bölcsőde, hogy én nyugdíjba mentem. Csak átalakult az életem, és inkább a családommal foglalkoztam. De már most 85 éves vagyok, úgyhogy a figyelmem még a BDDS-é, de a tevékenységem már a családomé. Én azt nyugodtan mondhatom szerintem a BDDS nevében is, hogy mi mindig szeretettel várunk, és a kongresszuson is abban maradtunk, hogy remélhetőleg a következő kongresszuson lesz. Megjelzem, ha még élek, akkor a következő kongresszusra is szívesen elmegyek. Menjünk kicsit vissza az ágazat helyzetére. Hogy látod te most például a bölcsődei ágazat helyzetét ennyi év távlatából? Hát azt hiszem, hogy most már nyugodtan elmondhatjuk, hogy egy elismert szakterülete a gyermekvédelemnek, és nem tudom, hogy a jövője mi lesz. Én nem tartom kizártnak azt, hogy ez a mint nevelési intézmény át fog kerülni a pedagógusok közé. Hiszen ma is már a gondozónőket kisgyermeknevelőknek hívják, és nem gondozónőknek. Tehát el tudom képzelni, hogy ezt a nevelési intézmények első láncszemének fogják tekinteni. De hát ez még a jövő zenéje. De akár ez még indokolt is lehetne, mert ugye említetted te is, hogy korábban az egészségügyi ágazathoz is tartozott, vagy a szociális ágazathoz is tartozott, és igazából egyiknél sem volt igen. Jó helyen. És mi a koncfőorvos úrral a Pokornyi Zoltán oktatási minisztersége idején mi elmentünk a miniszter úrhoz, és beszéltünk erről a koncepcióról, hogy tekintsük ezt az első láncolatának a nevelési intézményeknek. De az volt a válasz, hogy nagyon képzetlenek vagyunk, hiszen ez még 95-ben volt. És ezt meg is értem, mert ugye az óvónőket is először csak főiskolai képzésre vitték, és azt fejlesztették utána egyetemi diplomává. Tehát az, hogy ahhoz, hogy a bölcsödék is felsőfokú diplomát szerezzenek, ahhoz ugye nagyon mélyről kellett indulni, és épp hogy akkor beléptünk abba, hogy érettségihez kötött a bölcsöde. Tehát akkor még ez nem volt időszerű, és akkor még a szakma is ellenezte. Nem volt ebben teljes egyetértés a területen, hogy a pedagógusokhoz kerüljünk, vagy maradjunk a gyermekvédelemnél. De azóta eltelt 30 év, és rengeteg a felsőfokú végzettség. Igen. És úgy tudom, hogy elég sok óvónő is pártolt a bölcsődei területre, elvégezve ezzel együtt a gondozónői képesítést, tehát kisgyermeknevelői szakképesítés. Ha már az ágazatról beszéltünk, akkor beszéljünk egy kicsit a szakszervezetről is. Ugye említetted, hogy nagykorúságáig kísérted el a BDDS-t. Hogy látod azóta, milyen helyzetben van a szakszervezet? Hát azáltal, hogy a taglétszám, illetve azáltal, hogy a szakszervezetek nagyon nehéz körülmények között dolgoznak, nagyon sok a sikertelenség. Ezért kevés az érdekegyeztetés, tehát nincsenek olyan sikerek. Ezért csökken szerintem a szakszervezeti taglétszám, és sajnos azért is, mert ahogy a bérek növekedtek, a tagdíj is növekedett, és hát ez is egy problématikus dolog volt, mert a legtöbb kilépésünk akkor volt, amikor az 50%-os közalkalmazotti béremelés megtörtént a megyesi kormány idején. Tehát még azért van a szemléletem. A tagdíj rendszerén a BDDS egyébként tervezi, hogy változtatni fog, mert ugye a legutóbbi béremelésekkel is azért az 1% már egy tetemes összeget tesz ki, és ezt a helyzetet megpróbálja majd megoldani a szakszervezet. Reméljük, hogy ez esetleg majd a tagság létszámát is növelni fogja. Hát az lenne a jó, mert egyedül a szakszervezeti vezetők
semmit nem tudnak csinálni, csak egy tagsági támogatottsággal. És nem csak támogatottsággal, hanem aktivitással. És az a véleményem, hogy most a szakszervezeteknek egész más helyzetbe kell dolgozniuk. Sokkal nehezebb helyzetben vannak a mai tisztségviselők, rosszabb a társadalmi környezet. Hiányzik a központi érdekegyeztetés. A tagság rohamosan csökken, a mindennapos sikertelenség, az ideges hangulat rányomja a bélyegést az együttműködésre. Egyéni túlélésre törekszenek az ágazatok, hiányzik a szolidaritás. Ez nem csak a PDDS-re vonatkozik, hanem mindenkire. A kormány maximálisan vissza is él ezzel a helyzettel. Vannak kedvezményezett és nem kedvezményezett konföderáció. Úgyhogy én ezért úgy gondolom, hogy a szakszervezetnek mindenképpen egy aktív tagsággal kell rendelkeznie, mert csak az ő támogatásukkal és aktivitásukkal tud eredményt elérni. És a mi példánk mutatja, hogyha a szakszervezetes közötkezetes és kiáll a elképzelései mellett, akkor lehet eredményt elérni. Lassan, de biztosan előre kell haladni. Azt szeretném még elmondani, hogy nem a megszépítő emlékezet, hanem az 50 éves szakmai tapasztalat mondatja velem, hogy a gondozó nőknek, illetve kisgyermeknevelőknek van a legkülönlegesebb foglalkozása. Nem a legkönnyebb, hanem a legszebb. 3 éven aluli kisgyermekek gondozása, nevelése nem munka, hanem hivatás. A szabad játéktevékenység, a korszerű táplálkozás és a megfelelő higiéniás környezet biztosításával olyan szeretetteljes környezetet tudunk biztosítani a ránk bízó gyermekekre, amely az első 3 életévükben az egészséges testi és szellemi fejlődésükhöz a legfontosabb. 30 évvel ezelőtt a létünkért küzdöttünk. Azért, hogy megváltoztassuk azt a téves felfogást, hogy a bölcsőde szocialista csökevény, hogy bölcsőde vagy család, hogy egy szükséges rossz, stb. Mára már elértük és bebizonyítottuk, hogy a bölcsőde egy korszerű és szükségszerű családokat támogató nevelési intézmény. És a benne dolgozó már nem daduskák, hanem diplomás vagy felsőfokú szakképesítésű kisgyermeknevelők. Boldog vagyok, hogy ennek a sikeres folyamatnak az aktív közreműködője lehettem. A szakma erkölcsi elismerése úgy érzem megszületett. A BDDS egykori elnökeként csak köszönetet tudok mondani azért, hogy a munkám során mindig a támogatást tapasztaltam, és arra biztatom a fiatal generációt, hogy ők is tegyenek meg mindent a bölcsödék és a benne dolgozók társadalmi megbecsüléséért. Ezt pont meg is akartam kérdezni, hogy olyan életút áll mögötted, amiről az elmúlt percekben beszélgettünk, ami szerintem példamutató, előremutató, és meg is akartalak kérni arra, hogy mondj valami jó tanácsot a jövő generációjának, akik ezt a szakmát választják. Hát csak azt tudom mondani, hogy a szakszervezeti munka összefogással valósíthatja meg az eredményt. Erejét a tagság támogatása adja. Én választottam egy mottót a búcsú kongresszusomra, hogy nem elegendő minden egyes ember akarata. Szükséges, hogy mindannyian összességükbe akarjanak.
Ezt Kanttól idéztem. Hát tulajdonképpen jó volt az életem, és örülök, hogy a bölcsődei szakszervezetnek dolgozhattam. És mindenkinek azt kívánom, hogy a munkája során érezze ezt. És ehhez sok boldogságot, örömet, kitartást és eredményeket kívánok mindenkinek sok szeretettel.